Felújították a 120 éves újszentesi református templomot. A bársági település magyarsága, bár kisebbségben él, ragaszkodik gyökereihez, és ezzel példát mutat arra, hogy bármilyen nehéz helyzetből újra lehet kezdeni. A neogótikus stílusú műemléképület teljes körű felújítását az egyházközség saját forrásból és a gyülekezeti tagok adományaiból fedezte. A munkálatok 2022 tavaszán kezdődtek, és mindvégig az eredeti stílus, formák, színek betartására törekedtek. A restaurálás a templom minden négyzetméterére, az orgonára is kiterjedt. Az elvégzett komoly és alapos munka eredménye Márton Zoltán építészmérnök vállalkozót és lelkes, hozzáértő csapatát dicséri. Hála Istennek a híres temesvári orgonaépítő Wegenstein Lipót által tervezett és épített orgonánkat is sikerült restaurálni teljes egészében. A templom hitünk és nemzeti hovatartozásunk védőbástyája, tette hozzá az újraszentelés ünnepségén Szűcs András Ottó lelkész, aki felidézte azt is, hogy a Temes megyei települést az 1849-ben Szentes városából ide települt őseik alapították. A mai csaknem 500 lelkes gyülekezet méltó utódja a templomépítőknek, hangsúlyozta Potápi Árpád János nemzetpolitikáért felelős államtitkár beszédében. Bár az itt élők sok hullámhegyet és hullámvölgyet megjártak, megmaradtak magyar közösségnek, hangsúlyozta. A hit mindkettőhöz elengedhetetlen, hiszen ezt tanít meg arra, hogy a jó dolgok közepette hálaadással, a nehézségek idején pedig hosszú tűréssel viseljük a sorsunkat. Az újraszentelési ünnepségen a hálaadás és reményteli jövő jegyében Szűcs András Ottó lelkész megkeresztelt egy gyermeket a 120 éves megújult újszentesi református templomban. Amen.